Hello, sziasztok, üdvözlök mindenkit! A Farming Simulator 25-ben az egyik új növényfajta a rizs lesz, és most kaptunk egy csomó információt ezzel kapcsolatban, és rizsből nem is csak egyet kapunk, hanem két fajtát rögtön, lesz a sima rizs és a hosszú szemű rizs, és akkor nézzük is meg, hogy pontosan miről van szó. Két fajta rizstípus lesz itt elérhető számunkra a Farming Simulator 25-ben. Az egyik az a sima rizs, és a másik pedig ez a hosszú rizs, hosszú szemű rizs. Nem egyforma kettő, itt van két kis grafikonunk róla. Ez a sima rizsről szól, hogy mennyit tudunk egy hektárról betakarítani, mennyiért tudjuk nagyjából eladni, mennyi vetőmag kell hektáronként, hány liter a vetéshez, mennyi idő alatt nő meg, mikor kell ültetni, és mikor lehet betakarítani. És itt látszik is, hogy mennyire máshogy néznek ki, ugye szépen ahogy növekedik, meg amikor ugye betakarítjuk, és látszik is, hogy tényleg ilyen április-májusban megcsináljuk a ültetést, vetést, inkább ültetést ennél a fajtánál, utána szépen elkezd nőni, és akkor augusztus-szeptemberben pedig be tudjuk takarítani, és ugye van itt a hosszú szemű rizsnek is egy ilyen kis grafikonja, itt is meg tudjuk nézni, hogy mennyit tudunk betakarítani hektáronként, mennyiért lehet eladni, mennyi vetőmag kell hozzá, egy hektárra mennyi idő alatt nő meg, ugye 5 hónap alatt mikor kell vetni, és mikor kell betakarítani, és itt is látszik szépen, ahogy növekednek a rizspalánták, és akkor ugye, hogy néz ki, hogyha a végén betakarítottuk, és nem is ez a legfontosabb, hanem az, hogy a kettő az teljesen más módon fog készülni, és ez meg is fog látszódni egyébként, tehát már az árban is, ugye a sima rizst az 3300-ért lehet eladni 1000 literenként, míg a hosszú szemű rizs csak 1600 környékén, és ez magából abból a részéből adódik, hogy ugye az egyiket azt egy módon kell, a rizst, majd mindjárt rátérünk, és a hosszú szemű rizs pedig egy teljesen más módon kell az egészen az elejétől a végéig megcsinálni. Egyébként itt nagyon szépen le van írva, hogy mit, hogy kell csinálni, de a legfontosabb az, hogy az építkezés menüben lesz nekünk egy ilyen újfajta területépítős fülecskénk, ahol ki kell jelölnünk, hogy mekkora területet akarunk rizsföldnek kialakítani. Ugye látszik is itt, hogy a szőlővel és az olivával van egy fülön úgymond, tehát egy teljesen külön földet kell kialakítani ahhoz, hogy mi rizssel tudjunk foglalkozni. Ezt egyébként itt le is írja, hogy ez egy speciális táblatípus, amit a vízvisszatartás érdekében mélyítettek, tehát itt szépen be van egy kicsit süllyesztve, ugye, hogy vízzel el lehessen árasztani. És itt ugye vannak ilyen kis képek, hogy lehet kijelölni, hogy mekkora terület legyen az, amekkorát mi itt rizsföldnek szeretnénk kialakítani. És hogyha megvan, hát akkor ez ugye egyébként nem olcsó, hogyha megnézzük, tehát például az olivához vagy a szőlőhöz képest azért több mint a 10-szeres az ára, tehát nem egy olcsó mulatság. És ez a legelső lépés az irányba, hogy rizssel tudjunk foglalkozni, és akkor utána itt jön a két különböző mód, ahogy kell foglalkoznunk a rizssel. Már először is az ültetésnél, tehát vegyük külön a kettőt, ugye van a sima rizs, most beszéljünk a sima rizsről az elejétől a végéig. A sima rizst azt palántából tudjuk ültetni és nem vetni, tehát itt két megoldás van, vagy veszünk üvegházat, és mi fogjuk szépen így palántázni, tehát hogy ugye foglalkozunk azzal, hogy pici palántákat termesszünk, és akkor a pici palántáikat kivisszük majd a földekre, és akkor azokat fogjuk elültetni. Vagy hogyha nem akarunk üvegházakkal bajlódni, mert ugye hát ezzel munka van, ugyanúgy kell bele mag, kell bele víz, foglalkozni kell vele, és akkor ugye a raklapokat meg majd elvinni a ültetőgéppel. Akkor viszont tudunk olyat is, mint a fáknál is van például, hogy veszünk raklaposan, ilyen készen ezeket a kis, hát itt facsemetének fordítja, de egyébként ugye a palántákat, tehát meg lehet készen is venni a palántákat. Egyébként azt javasolják, hogy ha valaki nagyban akar rizssel foglalkozni, akkor mindenképpen csináljon üvegházat, és úgy termessze a palántákat, mert ha venni kell, akkor az egy eléggé drága mulatság. Na most, hogyha megvan a rizsföldünk, és megvannak a palántáink, akkor ki kell vinnünk ugye a speciális
ültetőgépünket erre a földre, és nagyon fontos, hogy itt előre el kell árasztani a területet. Tehát ugye úgy kell beleültetni a rizspalántákat, hogy már el van árasztva, és miután elárasztottuk, mehet bele a palántáknak az ültetése. És onnantól kezdve naponta egyszer meg kell nézni ezt a öntöző rendszer, tehát itt látszik is, van egy ilyen kis kép, ugye, tehát ellenőrizni kell a vízszintet, mert folyamatosan szükség van arra, hogy vízben legyen egy bizonyos ideig ugye a rizs, és a legvégére ez majd teljesen el fog tűnni ez a víz, mert ugye fel fogja szívni a rizs, megnő, és hogyha megnőtt, akkor pedig ugye szükségünk lesz majd egy speciális betakarító gépre, erre az iszékire, amivel be fogjuk tudni takarítani a rizst, a megnőtt rizst, és hát gyakorlatilag utána meg, ha akarjuk, akkor eladjuk a rizst, vagy tovább visszük valamilyen gyárba, és valamilyen további termékké fogjuk feldolgozni. Tehát ez ugye a sima rizs, amiről most beszéltünk, és a hosszú szemű rizs az annyiban másabb, hogy ott nem kell palántákat nekünk vásárolni, hanem csak vetőmagot. Az elején ugyanúgy van, hogy ki kell alakítanunk a területet, tehát kell egy rizsföld, kicsit be kell süllyeszteni, viszont nem kell elárasztani vízzel, mint a sima rizspalántáknál, hogy abba ültessük bele, hanem ugye száraznak kell lennie, és egy vetőgéppel kell belevetnünk a rizs szemeket, a rizs magukat, és utána jöhet az elárasztás. Tehát itt látszik is egyébként, hogy például ez a 2-es föld, közel 1 hektár, és hosszú szemű rizs van rajta, és milyen magasan van a víz 51%-on. Tehát annyiban más a hosszú szemű rizs, mint a sima, hogy itt nem kell elárasztani először, hanem meg kell csinálni a vetést, és utána pedig jöhet az elárasztás. A többi része az hasonló, hogy itt naponta meg kell nézni azt, hogy áll a vízszint, engedni kell rá vizet, szépen meg fog nőni majd a rizs, ugye a víz az pedig el fog tűnni, és a végén pedig egy sima gabonafejes kombájnnal be fogunk tudni menni, és le fogjuk tudni aratni ezt a hosszú szemű rizset, és itt is el fogjuk tudni dönteni, hogy most eladjuk külön a rizst, vagy esetleg tovább szállítjuk, és csinálunk belőle bármi mást a gyárakban, ez már teljesen a mi döntésünk. És egyébként itt vannak is ilyen kis képek, tehát hogy néz ki ez ugye nagyban, tehát ez a sima rizs, ugye szépen a palánták el vannak ültetve, és akkor itt elkezdenek szépen nőni, kapják a rengeteg vizet, szépen felszívják, és akkor a végére pedig majd meg lesznek, és akkor beérik, és akkor szépen le tudjuk szedni, betakarítani. Ez pedig a hosszú szemű rizs, ugye 2 különböző fajtáról van szó, és akkor ugyanúgy, egyébként majdnem úgy néz ki, mint a fű, és akkor a végén pedig be tudjuk takarítani. A két nagy és óriási különbség az, hogy az egyiknél, a sima rizsnél ott csak kezdésnek pici gépeket lehet használni, és palántázni kell. Tehát én úgy gondolom, hogy ugye általában a legtöbb ember mindig a könnyebb út felé hajlik. Biztos, hogy ki fogja mindenki próbálni ezt, hogy ezzel a pici kis ültetőgéppel itt, ahogy nézem, ilyen maximum 2 métert ott szépen ültetgessünk, és akkor utána meg ezzel körülbelül 1-2 méter szélességben leszedegetjük. Igaz, hogy többet is ad, mert ugye a sima rizs az 3300-ért megy, míg a hosszú szemű az 1600-ért körülbelül, de hát azért nézzük meg, hogy egy sima, már először ugye a sima vetésnél, hogy egy normál vetőgéppel is lehet vetni, és egy rendes kombájnnal betakarítani, mennyivel gyorsabban fogunk végezni, és mennyivel többet tudunk haladni. De ezt már mindenki eldöntő, hogy melyiket szeretné alkalmazni. Én viszont abban biztos vagyok, hogy ez egy kicsit feldobja a játékot, mert ugye ilyen még nem volt, hogy rögtön kétfajta rizstípussal is kezdhetünk, és akkor 2 tök különböző dolgon, vagy 2 tök különböző módon kell ezekkel foglalkozni. Ugye a kezdésnél meg kell csinálni a földet, utána a sima rizsnél ugye palántázni kell, és előre elárasztani a földet. A hosszú szeműnél ugye nem kell előre elárasztani, nem kell hozzá palánta, csak vetőmag, megcsinál a vetést, onnantól azt is el kell árasztani, és akkor ugyanúgy megnő, az egyiket azt ugye ezzel a iszékivel tudjuk betakarítani, a másikat, a hosszú szeműt pedig a rendes nagy kombájnnal, úgyhogy elég érdekes, kétfajta meló is jön így a játékba gyakorlatilag, és
Szerintem érdemes lesz vele foglalkozni, mert egészen jó áron mennek a dolgok, és mindenképpen újdonság, tehát mindenképpen ki fogja az ember próbálni, nem a megszokott dolgokat fogja csinálni, amit eddig. Hát egyelőre ennyi információ került ki a rizsről, a kétfajta rizsről, ugye a sima rizsről és a hosszú szeműről. Szerintem nagyjából minden benne van, tehát nem hiszem, hogy túlságosan nagy dolgokat eltitkolnának, úgyhogy most már mindent is tudunk ezzel kapcsolatban. Én viszont kíváncsi vagyok a véleményetekre, hogy szerintetek ez egy jófajta növénye, már olyan szempontból, hogy érdemes lesz vele foglalkozni, vagy egyáltalán érdekel-e titeket, és hogyha igen, akkor a sima rizs, vagy esetleg a hosszú szemű rizs az, ami jobban izgatja a fantáziátokat, melyikkel fogtok foglalkozni, ezt írjátok le kommentbe. És hát ennyi lett volna ez a videó. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok és megnéztétek. Ha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára. Én Karesz voltam, legközelebb találkozunk, addig is szevasztok!